Hát az egyiket úgy hívják, hogy Gradient Boosting Machine, ennek nincsen magyarul neve. Gradient Boosting gépnek még hallottam, hogy mondják, GBM-nek becézgetik. Ez az egyik olyan algoritmus, ami táblázatos adatokon várhatóan a leghatékonyabb megoldást fogja neked csinálni. Erre fogadjál leginkább, hogyha megkérdezik, hogy melyik az, amelyik meg fogja oldani a dolgokat. Ez is döntési fákra épül, és ennek is van egy története, hogy hogyan jön ki gondolatilag. Nem fogom végigmondani az egész gondolati kísérletet, de azt el szeretném nektek mesélni, hogy egyszer egy nagy hazai banknál, aki zöld színű logókkal szeret rohangálni, nagyon megtetszett nekik ez az algoritmus, mutattuk nekik, hogy ez milyen jó, és akkor ők azt mondták, hogy jó, bevezetjük, meggyőztetek, de az, hogy mi nem értjük az algoritmust, hát az nem lehet. Csaba, légy szíves, mondd el nekünk az algoritmust. Hát fogtam a cikket, elolvastam, megértettem, bementem hozzájuk reggel 8:30, és elkezdtük írni a táblára. Ott mindenki matematikus volt, én mérnök vagyok, nagyon meg voltam ijedve. Írtuk a táblára a képleteket, nagyon hosszú képletek vannak, de ebédidő előtt egy 10 perccel egyszer csak olyan volt, mint amit középiskolában ismeritek ezt, hogy így nagyon nagy képlet, és egyszer csak mindenki esik, és valami nagyon egyszerű dologgá válik. Ezt a nagyon egyszerű dolgot szeretném nektek megmondani, hogy utólag nevetségesen egyszerű ez az algoritmus, de mire kitaláltuk, az egy sokkal hosszabb út volt. Úgy működik az alapötlete, ezt úgy hívják, hogy boosting trükk, és ez mindenki, aki sokáig frusztrálja magát egy adatelemzési feladaton, ez a boosting trükk mindenkinek eszébe jutna, ez már 80-as években ismert volt maga a trükk. Az úgy hangzik, hogy képzeld el, hogy van neked egy sima adatelemzési feladatod, ez a bemenő változók, meg a célváltozó. Tegyük fel, hogy te építettél rá egy döntési fát, és mindent hangoltál, amit akartál, megcsináltál, egyszerűen nem tud jobb lenni. És akkor egy napon reggel fölkelsz, és azt mondod, hogy jó, ezt már bárhogyan csűröm, csavarom, ez nem lesz jobb, akkor ezt tegyük el. Mondjuk azt, hogy oké, úgy fogok előrejelezni, hogy használom ezt a döntési fát, de hát látom, hogy még nem elég jó. Akkor építsünk egy külön modellt, ami ennek a döntési fának a hibájával foglalkozik. Kiszámolom, hogy ez a döntési fa hol szokott mennyit tévedni, mondjuk egy regressziós feladattal képzeljük el a dolgot, látom, hogy mikor szokott tévedni, és erre a tévedésre ugyanúgy fogom a bemenő változókat, odaírom melléjük, hogy mennyit szokott tévedni az 1-es döntési fám, és építek rá egy 2-es döntési fát. Innentől kezdve lesz az első, amivel már hetek óta dolgozok, meg az ezt javító 2-es, és úgy fogok becsülni, hogy van az alapdöntési fám, meg hát az ő hibáját egy másik gép, machine learning algoritmus javítja. Ez a boosting trükk. Hát ez megint csak egy ilyen fantasztikus ZH kérdés. Ahányszor kipróbáltuk, ez mindig bukó volt. Egyszerűen nem hozott jó eredményt. Nem is nagyon használta senki. Aztán leült egy emberke 2018 környékén, belevitt egy kis matekot, és aztán megcsavarta az egészet. Az, hogy ezt a megcsavarás eredménye mi lett, ehhez még ezt a boosting trükkel hogyan építettek annak idején algoritmust, ezt meg kell értenünk. Nevezetesen, amikor megvolt ez a 2 modellből álló dolog, akkor újra meghívták rá ezt a boosting trükköt, megnézték, hogy ez a 2 modell mennyit téved együtt. Azt egy harmadik modellel becsülték meg. Én ezt úgy szoktam elmesélni, hogy képzeljétek el egy főnököt, akinek mondjuk egy olyan regressziós feladatot kell megoldani, hogy ennek az ingatlannak mi az piaci ára. És akkor ő úgy működne, hogy egy hosszú folyosóra oda menne, benyitne az első ajtón, itt ül Aladár, az első döntési fája, de ez egy ember, leül velé, Aladár, nézd meg, itt van, kinyomtattam neked, mi a tulajdonsága az ingatlannak, mondd meg, hogy mi az ára. És Aladár megnézi, és azt mondja, hogy 560 000 forint. Köszönöm, a főnök kijön Aladártól, benyit a következő ajtón, ott ül Béla. Béla, te is tudod, hogy Aladár nem rossz munkaerő, de téved. Téged azért tartunk, hogy megmondjad, hogy mennyit tévedett Aladár. És nézegeti a Béla a leírását az ingatlannak, és azt mondja, hogy főnökhez hozzá kell adni még 30 000. Kijössz, harmadik ajtó, Cecíliával leülsz, megbeszéltek, hogy Aladár és Béla, bár kifizetjük a munkabérét, de nem nagyon okosak együtt, Cecíliát azért tartjuk, hogy kijavítsa. És így mondjuk 100 ajtón keresztül megy végig a főnök, és a végén kijön, hogy 722 111 forint a ingatlannak az ára, és ez a módszer, ez nem működik. Nem lesz jobb
sokkal jobbat fog csinálni minden, amit eddig tanultunk. De egy picit meg kell piszkálni az egészet, és akkor ez jobb lesz. A kis piszkálás pedig arról szól, hogy a főnöknek kell változnia, ez egy ilyen tanmese is lehetne különben, ami menedzsmenthez szól. A főnöknek annyi változtatást kell csinálni, és a matek végén egy nagyon pici különbség jön bele. A főnöknek föl kell vennie egy portást. A folyosó elején ott fog ülni a portás, és először is, mielőtt bárkihez bemenne a főnök, megkérdezi a portást, hogy mi a most az átlag négyzetméter ár. És a portásnak csak az átlagot kell tudnia, semmiféle inputra nincsen szüksége. Főnök, ma 700 000 forint az átlag négyzetméter ár. Köszönöm. Bemegy Aladárhoz, és azt mondja, hogy 700 az átlag négyzetméter ár, Aladár, te vagy a fő első számú szakértőnk, mennyit adjunk hozzá? Fogjunk belőle 100 000 le, mondja Aladár. Kijössz, és itt van a trükkje a főnöknek, hogy nem von le belőle 100 000, hanem csak 10 000. És úgy megy be Bélához, hogy tudjuk, hogy 700 000 az ára, Aladáról is tudjuk, hogy nem jó munkaerő, mínusz 100 000 mondott, én már le is vontam, gyököt vontam belőle, legyen csak 10 000, tehát 690 000-nél tartunk, Bélán mit csináljunk? És Béla azt mondja, hogy adjunk hozzá 50 000. Amikor kijön a főnök tőle, akkor csak 5 000 ír fel a papírjára. Ez a pici változtatás, hogy nem hisszük el a javítónak azt, amit ugye próbálja mindig az új algoritmus az előzőnek a hibáját javítani, nem hisszük el neki, hanem mindig csak annak mondjuk az 1/10-ét vesszük el, ezt learning rate-nek hívják, és tényleg ilyen 10%-on szokott lenni a default paraméter értéke, ettől egy rettenetesen hatékony algoritmus lett. Azt kell mondani, hogy ebben a világban ez az egyik legfontosabb algoritmusunk. Miközben, ha ki is próbálhatjátok, hogyha valakinek egy ilyen implementációt elővegy, ez a learning rate, ez állítható, ha beállítja egyre, egy rettenetesen rossz algoritmus lesz. Valahogyan úgy képzeljétek el, minthogyha, nem tudom, eltévednétek, és akkor megállítanátok egy embert, hogy te, én Szegedre akartam menni, itt vagyok a Királyhágó téren, mit csináljak? És akkor mondaná, hogy fordulj balra, jobbra, balra, ott van és végigmondja az instrukciót egészen Szegedig. És te képzeld, hogy vezetnél egészen, amit hinnél, Szegedig mennél, de hát egyszer elnézted, teljesen hülye helyen lennél. Itt azt csinálja a főnök, hogy bár tudja, hogy mi az, ami kijavítaná a hibáját, de mondjuk egy 20 percig megy a instrukciók alapján, de utána újra segítséget kér. Hogy nem veszi teljesen komolyan, amit mondanak neki, csak mindig egy töredékét nézi. Ez a pici változtatás, ez nagyot dobott rajta, és az elmúlt években lényegében a mesterséges neuronhálók mellett ez a menő eljárás, olyannyira, hogy nem is ezt az eljárást akarják lelökni a trónról, hanem különböző újabb implementációkat készítenek. Van XJ Boost, Light Boost, Cat Boost, és így tovább. Ezek mindig valami icipici dolgot még hozzányúlnak. Tényleg icipici különbségek vannak. Itt vannak ilyen benchmarkok, összehasonlítják, melyik gyorsan fut, stb. De az a lényeg, hogy ezek már elég jól elérhetők, ez Pythonban mindegyik berakható, és ha nem probléma neked, hogy egy fekete doboz, mert nem fogsz tudni átnézni 200 darab döntési fát egymás után, ne is akarjad kinyomtatni, nem fogod érteni, mit csinál. Ez egy külön játék, van erre lehetőség kiszedni egy algoritmus mélyéről, hogy milyen összefüggést talált meg, de önmagában ezt nem szokta elmondani nekünk. Ez egy fekete doboz algoritmus, nem párhuzamosítható, mert mindig kell tudni az előző modellnek a felépítését, meg kell várni, hogy mi meg tudjuk nézni, hogy annak mekkora a hibája, tehát viszonylag lassú is. Szerencsére a döntési fa elég gyors, ez egy 300 döntési fát egymás után megépíteni, az olyan 300 másodperc alatt megvan, de azért elég hamar lehet ilyen big data problémába belekeverni magunkat, hogy napokig fut, mert mondjuk a paramétereit akarjuk optimalizálni, de érdemes vele foglalkozni, mert ha meg tudja oldani a feladatot, akkor általában meg is szokta. Nem lehet félre paraméterezni.